A 100 tagú Százszor szép Palóc gyermekdalkör harmadik próbáján jártunk, hogy megmutassunk egy igen egyedi kezdeményezést. A Balasagyarmatról indult dalkörhöz már nem csak Nógrád megyéből, hanem az országhatárokon túlról is csatlakoztak. Mit érdemes tudni a 100 tagú Százszor szép Palóc gyermekdalkörről? Tavaly tavasszal a Csíksomlyói búcsúra vettünk részt. Nagyon jó dolog volt azt a több tízezer magyart együtt látni. Aztán a Hargitai Néptánc Együttesnek a műsorát néztük meg, és ezért szerencsére teljesen kitisztult, fölhevült magyarsági érzelemmel töltődve jutottunk el Szentegyházán lévő 100 tagú gyerekdalkörnek a műsorára. Olyan érzés, szóval ott nem a egyéni problémánkon gondolkoztunk már, hanem annyira megkapott bennünket az a 100 gyereknek a varázsa, hogy ők egyszerre énekeltek, 300-an ott lebegtünk, és akkor megfogant a fejünkbe egy gondolat, hogy de jó lenne Palócoknak, nekünk is egy 100 tagú gyerekdalkör. Hát gondoltuk, gyerekeink, hála drága Jóistennek vannak, dalaink vannak, most már csak olyan embereket kell találni, akik szívesen elhozzák a próbára, de szerencsére azok is vannak. És tulajdonképpen, mivel megfogant, és gyerekről volt szó, hát kiszámoltuk, hogy 9 hónap alatt próbáljuk meg ezt összehozni. És pont olyan szerencse, hogy szökőnapra esett. Február 29-e. Így mindenki rá is ér, mert egy plusz egy nap az évbe, ugye? Ezt énekléssel azonnal ki lehet tölteni. Hát még arra is gondoltunk már, hogyha majd szépen így elkezdtünk így összejövögetni, énekelgetni, kiválasztottunk olyan szép dalokat, tehát nekünk nagyon tetszik, remélem, hogy mindenkinek fog tetszeni, akkor ugye már a Ház Sándor úrékkal is felvettük a kapcsolatot, és elmondtuk, hogy amikor ott láttuk, hogy micsoda gyümölcse van annak, hogy mi is ebbe, hogy kéne, mind kéne, és mondták, hogy ők is támogatnak, és most a február szökőnap ők is pont rá fognak érni, és úgy néz ki, hogy összehangoltan fogunk tudni együtt énekelni. Hát még a 100-szor szép szóra szeretnék kitérni, mert azért lettünk 100-szor szépek, mert szerencsére ez a kezdeményezésünk több énektanárnét is érdekel, de nem csak Balasagyarmaton, hanem Losoncon, vagy Ózdon, Rétságon. És ugye a kilométerek, meg a üzemanyag költség szétválasztott bennünket próbára, hogy tudnánk próbálni, és akkor azt beszéltük meg, hogy milyen lehetne, nem kell együtt próbálni, külön-külön lehetne próbálni, mindenki ahol lakik, megtanulja a dalokat, és csak a fellépésnél jövünk össze. Mert ugye megtanulni meg lehet, és esetleg bizonyos próbák lennének, és a próba, amire el lehetne jönni, de nem muszáj. De amikor megbeszéljük, hogy például Balasagyarmaton lesz az első föllépés, akkor a Balasagyarmat és a környékbeli gyerekek jönnek. De amikor már Nagybátonyba, mondjuk a Palóc világtalálkozón, vagy esetleg szó esett már az Ipoly Balogon és a Szent Korona ünnepén is esetleg a föllépésről, vagy lesz a szkítanapok is, akkor oda a környékbeli gyerekekből lenne mindig toborozva. Tehát egy 100 településen el lehetne könnyedén indítani, és majdnem egy éneklő Magyarországot lehetne belőle összehozogatni. Úgyhogy mi ilyen nagyokat álmodozunk, de szerintem a Jóisten mindenhova gyermekeket küldött, énekelni szeretnek, úgyhogy keressük azokat a tanárnéniket, akik ebben csatlakoznának hozzánk. Magyarország egy olyan gyönyörű ország, hogy nem csak szép, de a saját népével a szomszédos jóformán, mert mindenhol minket magyarok vesznek körbe. És Isten igazából a magyarságnak az igazi, én véleményem szerint az igazi őrzői a felvidéki, anyaországtól elszakított magyarok. Hát elég sokat vendégeskedtem náluk, híresek a vendégszeretetükről, és szerencsére őnekik nagyon fontos a hagyományaink őrzése, így a palócság is, és így például ők is részt vesznek, de ugyanúgy, ahogy említettük már a székelyek is, és nagyon bízunk benne, hogy így megalakulhat a többi dalkör, mert mint énekeljük is, hogy mindannyian vások vagyunk, de hála jó Istennek van néhány közös dalunk. Az együtténekelés ez hol és hogyan fog történni?
Ez Balassagyarmaton lesz, a Vármegye házán, a díszteremben. Ott leszünk, és az erdélyek is ott lesznek velünk egy különleges módon, egy hangtechnikával összekapcsolva, élő egyenes adásban, nagyon, nagyon jó lesz. De nem csak ez lesz a meglepetésünk, mert mivel palócokról van szó, és ugye már a Jóisten megemlítettük, akkor ő ezt már régóta tervezte, hogy ez meglegyen az a 100 tagú gyerekdalkör, mert úgy adódott, hogy a repülő pávát, vagy a felszállotta pávát is 2 aranyos palóc lány nyerte meg. És ők is a 100 tagú gyerekdalkörbe benne fognak énekelni. Az is a terveink szerint egy nagyon nagy meglepetés lesz, és ehhez a Duna TV és a Magyar Televízió is támogatja ezt a fellépést.